Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit az Első Látásra sorozatunk következő epizódjában, amiben is az Expeditions, a Mudrunner Game-et fogjuk megnézni, és ezúton is nagyon szeretném megköszönni a Focus Entertainmentnek, hogy a rendelkezésemre bocsájtották ezt a CD kulcsot, és így ki tudom próbálni ezt a játékot. Ugye ez a játék gyakorlatilag a Mudrunnernek, meg a SnowRunnernek a készítőitől jött. Ők csinálták, tehát már két előző játék is volt gyakorlatilag erre felépítve nagyjából, és ugye ez már egy ideje kint van ez a játék, most jött hozzá július 18-án egy frissítés, hogy lehet már multizni is benne 4 fővel, úgyhogy igazándiból, aki ismeri a előző játékokat, annak nagyjából lesz lövése arról, hogy mi fog ebben a játékban történni, és egyébként körülbelül hasonló is a felépítése, ugye van itt DLC sztórunk, lehet venni különböző dolgokat, meg vannak ilyen apróságok is. Ezen kívül ugye vannak modok, tehát lehet hozzá letölteni mindenféle tuti járműveket, tehát már itt is látszódnak ilyen össze-vissza pimpelt járgányok, ugye fel vannak tuningolva, meg óriási kerekeket kaptak, meg stb. Itt egy iskolabusz például remek óriási kerekeken, tehát hasonló, mint a SnowRunnernél ugyanígy itt vannak a modok, úgyhogy lehet szépen töltögetni, aki szeretné. Itt egy kicsit más dolgot kell benne csinálni, de nézzük is, hogy pontosan miről van szó. Kezdjünk egy új, természetesen nem magammal fogok multiba játszani, kezdjünk egy új játékot, és kezdjük el a tutoriállal. Azért mégiscsak egy másfajta játék, mint az eddigiek, kicsit más dolgokat kell csinálni. Nézzük, hogy a tutoriál az mit fog nekünk mutatni. Ugye egy ilyen sivatagos részen vagyunk, van egy ilyen nagyon szép platós járgányunk. Egyébként a grafika az fantasztikusan jól néz ki, a SnowRunner is nagyon jól nézett ki, és tegyük hozzá, hogy ez körülbelül olyan közepes grafikai beállítás, és viszonylag régi gépen van, de ahhoz képest teljesen jól fut rajta. Na, nézzük meg az alapvető vezetési dolgokat. Beindítjuk a W-vel ugye a motort, és akkor a Space-szel, ez most ilyen nagyon kezdő lesz, elkezdünk vezetni, ugye tudjuk a kamerát körbe mozgatni, és ott a jobb alsó sarokban ugye látjuk, hogy gyakorlatilag automatán van a járgány, ugye üresbe is lehet rakni, tolatni is, meg van ilyen lófokozat. De ez egyébként a legtöbb embernek szerintem már, aki játszott hasonló játékokkal ismerős lesz, és itt elérhető ez a fantasztikus talaj fizika, csúszik, beragad, megakad, fönnakad, összetörik, tehát figyeljük a kerekeket, figyeljük a kinézetét a játéknak, hogy mekkora gödrökben lehet mászkálni, úgyhogy először is menjünk el oda az első pontra. Aki pedig még nem játszott vele, vagy nem ismeri ezt a játékot, annak ez újdonság lesz, és lehet, hogy kedvet kap hozzá. Na, szóval először is ide kellett jönnünk, erre a pontra. Így is van. Kész a feladat. Úgyhogy, és követnünk kell tovább a jeleket, a zászlókat. Ugye bevisz minket a bázisra. Szóval valami csodálatos zene. Itt egyébként már is volt egy nagy kő, amin ugye át kellett verekednünk magunkat, tehát nem csak úgy átugratunk rajta, hanem tényleg rendesen ott a fizika. Egyébként nem... Hello! Első adandó alkalommal már fölrakadtunk és pörgött rajta a kerék. Na, szóval... Tehát tényleg aki játszott már ezzel az előző játékokkal, a SnowRunnerre vagy a Mudrunnerre nem fog ebben újdonságokat tapasztalni. Na, először is ez itt a bázisunk, de ugye nem ide kérte, hogy jöjjünk, de ide azért föl tudunk állni. Itt majd lehet járművet cserélni, meg tuningolni, meg eladni, meg venni, meg hasonló dolgok. Egyébként ahhoz képest, hogy a sivatagban vagyunk, olyan saras minden, mint az állat. És figyelni kell ugye, hogy nagyon csúszkáljunk, mert simán összetörhetjük a járgányt, bár mondjuk ez eléggé, hát nem egy alacsony járgány. Na, elérkeztünk erre a pontra is, és ugye itt van összkerék meghajtás, első kerék meghajtás, hátsó kerék meghajtás, erre is figyelnünk kell, hogyha bekapcsoljuk az összkerék meghajtást, akkor nagyobb lesz az üzemanyag felhasználás.
és akkor ugye a bal shiftet és az E-t kell megnyomnunk. Ott is van, egyébként mutat mindent, tehát hogyha ott a E-shiftet megnyomjuk, akkor mutatja, hogy mit lehet B-vel leállítani a járművet, kézifék, egyéb dolgok. Na. Most összkerékbe megyünk már, tehát nem, előbb ugye a hátsó kerék az pörgött, mint az állat, de most már összkerékben vagyunk, és el kell oda mennünk. A talajfizika szerelmeseinek mindenképpen ez a játék nagyon jó, és azt figyelet, tehát éppen, hogy ott vagyunk az aljával a sárban, és már dagasztjuk a sarat. Természetesen, hogyha valami komolyabb számítógéppel rendelkezünk, akkor sokkal szebb a játék. És már is kezdődik az elásás, el tudjuk magunkat úgy ásni, hogy itt már az első kanyarban is elakadunk. Na jó, nem azért. Hát azért egy kis tapasztalattal ki tudunk kecmeregni, és akkor száguldozunk az új pont felé. Egyébként, ha megnézzük a tájat, fantasztikusan tényleg jól néz ki, tehát azok a sziklák, a fák, bokrok egészen jók. Na, maga a járműség rohadt jól néz ki. Na, a differenciál műnél ugye, hogyha nem kell, akkor lejjebb csaphatjuk, és akkor Shift, és akkor ugye az L. Igazándiból nem az L betűt kell megnyomni, ugye, hanem itt a jobbra-balra leföllel kell itt váltogatnunk, tehát itt a diffit most rakjuk, várjál, ja igen, tehát most ugye azt is tudjuk állítani, hogy a kerekek, tehát a diffi hogy menjen. Jó, és hol van a következő? Ja, hogy ott. Úristen, azért itt eléggé. És ugye, hogyha a diffit meg itt kikapcsoljuk, akkor az összkerék megvan. Betű, azaz. De ugye itt a diffit is lehet állítani, hogy legyen. Most már mindenünk van egyébként, tehát be kell jönnünk erre a pontra, ami egyébként, megmondom őszintén, hogy inkább innen a... Tehát itt már látszik azért, hogy itt már szenvedős a téma, egy sima személyautóval már 1000 éve elragadtunk volna, hogy elakadtunk volna itt. Jó. Tehát próbálok úgy ideérni, hogy ne a legnagyobb vízben, és nem kéne összetörni azt a... Ja igen, ilyenkor ugye nincsen nem tudunk tolatni, és ráadásul vissza kell raknunk autóba, hogy tudjunk tolatni. Igen, na így. És akkor megint, és akkor így. Köszönjük szépen. Na, megérkeztünk Tehát itt egyébként lehetne kontrollerrel is nyomni, mert ugye itt a kontrollerem, és sok játékot szoktam kontrollerre játszani, de ezt még nem akartam most bepróbálni. Egyelőre így a tutoriálban nézzük meg, hogy megy billentyűzeti segélyrel, és egyébként is, akinek esetleg kormánya van, természetesen biztos, hogy jobban működik a dolog. Na, F betűvel lehet trédelni, az azt jelenti ugye, hogy hát itt valami quest itemek vannak, ugye az előző játékokban is voltak különböző dolgok. Ez az inventory, ezt kell oda rakni. Igen, és akkor auto mód. Igen, hát hogy el tudjunk innen menni. Igen. Hát hogy kitolassunk, és akkor oda hátra kell tolatnunk. Én itt természetesen a szélén szeretnék menni, nem ott a sárban. A kamerát egyébként lehet, hogy egy picit lejjebb kéne venni, hogy ne ennyire ugrálok. Tehát tényleg olyan szinten a legkisebb kavics is és minden is útban van, és beleakadunk, meg fölakadunk. A hátulja, igen. Na, megyünk visszafele előre. Figyeljük ezt a utat, hogy merre kell mennünk. Stage complete. Egyébként nem volt egy nagy kör, tehát ide jöttünk, meg visszamegyünk. Na. Tire Inflation System. Ez a keréknyomás lesz én szerintem. Aha, T-vel... Tehát aha. Tehát ugye, hogyha megnézzük, akkor ugye
Ezek olyan kerekek, ahol folyamatosan lehet ugye a keréknyomást állítani, és hogyha megjövünk a T betűt, egyébként tök jó, hogy ott mutat mindent. D-vel növelünk rajta, és akkor magasabban leszünk, meg más lesz a üzemanyag felhasználás, de egyébként ott írja is, hogy ha maximum van a kerék, akkor a rock és a mud, tehát a kő és a sár az average, a közepesen akkor ugye a köveken tökéletesen tudunk menni, és igazándiból a izéra nem hat a legalacsonyabb vagy a közepes, viszont a üzemanyag felhasználásra hat. Úgyhogy én most egyelőre így fog menni, mert így tudjuk a legtöbb üzemanyagot megspórolni. Itt látszódik ugye, hogy a előző körben, ahol eljöttünk odafele, hogy a kerekeinknek a nyoma megmaradt a sárban, és egyébként pedig az üzemanyag azért fontos, mert az előző részekben is, ugye egy bal oldalt láthatjuk alul, amit most egy kicsit egyébként az én kamerám kitakar, de a lényeg az az, hogy ha túlságosan nagy az üzemanyag fogyasztás, mint ott elindul a motor, akkor ilyen 10 litert is fölvesz, akkor el fog fogyni az üzemanyagunk, és nem fogunk tudni odaérni, vagy külön kell üzemanyagot vinnünk majd a járgányhoz. Tehát itt nagyon sok mindenre kell majd egyébként odafigyelnünk. Feltéve, itt valami volt, kicsit túlságosan belementünk a vízbe, és írja is, hogy ott már lehet, hogy a motornak is dangerous water level, tehát ott már belelógunk a vízbe, ami nem tesz jót a gépjárműnek. Na, menjünk ide a következő pontra. Vagyis verekedjük át magunkkal. Egyébként nem gondolnánk, hogy ilyen nehéz ezen a terepen közlekedni, de ilyen nehéz. Megérkeztünk ide is, jó van, és újra kell tankolnunk. Mégpedig a bal kontrollt kell nyomnunk, és a space-szel bedobtunk egy kannát, és akkor ugye itt nekünk van 2 kanna, abból már valószínűleg csak az egyikben van üzemanyag. Tehát ez jó tud... Itt is nagyon durván beleérünk. Tehát sokszor egyébként az ember nem is az, hogy a játék, hanem tényleg nézi ezt a fizikát, és akkor itt ugye gyönyörködünk benne, hogy Atya Úristen, teljesen süllyedt benne a járgány, de most valljuk be őszintén, hogy azért ebben a játékban tényleg ez az egyik fontos dolog. Na, itt akkor egy picit megállunk, és akkor ugye a shift-tel nyomunk egy ilyet, és Q-val kapcsolunk neki. Így. Tehát azért tegyük hozzá, hogy ebben a játékban jó. Én ezt egy farming szimulátorban nem tudom elképzelni, hogy eláztatja az eső a földünket, és ott így beragadunk, mert már is rögtön nem fogunk farmingozni, hanem azzal fogunk foglalkozni, hogy a sárból kikecmeregünk. És hát azért valljuk be őszintén, egy mezőgazdásznak az a legjobb, ha minél egyszerűbb a dolga, és nem a sárból kell a traktort kirángatni, mert az pénzidő és energia, úgyhogy ez a játék meg kifejezetten erre van, meg az előzőek is. Na, ezt a kis kitérőt így most akkor be is fejezzük, és akkor megyünk tovább. Ugye meg is tud sérülni a járművünk, és tudjuk javítgatni, ugyanúgy a bal control és space-szel, ja nem, ki kell választani azt, hogy... Tehát most az üzemanyag volt kiválasztva, de... Egére ki lehet választani? Igen, a kerék, a váltó, a motor, az üzemanyag és a felfüggesztés. Legyen a motor. Igen, ki van választva a motor és space. És javítottunk rajta egy picit, meg még egy picit. Jó. De egyébként le tudunk jobban sérülni, tehát hogyha például veszünk egy éles kanyart, és mondjuk kikapcsoljuk a mindent is, hogy ne ilyen lassan menjünk, hanem fölgyorsuljunk, és például van itt előttünk kavics. Jó nagy kavics, kő. Nem, ezt még bírta. Menjünk neki valaminek. Dur. 4. Mindjárt a motor sérült, és ugye akkor a motor lejjebb ment, és azt ugyanúgy meg tudjuk javítani. 100%-on van, nagyon jó. És biztos, hogy össze fogjuk törni a járgányunkat, mert elő fog fordulni, hogy lecsúszunk, megcsúszunk, fölborulunk, beesünk a szakadékba, neki megyünk ennek, annak. Na, ide kell jönnünk, nézzük. Megérkeztünk. Deliver supplies. Meghoztuk a cuclit. És most hol van? Egyébként nem hoztuk el?
Egyébként viccelünk, hogy nem hoztuk el? Na jó, akkor visszaszáguldozunk, akarom mondani. Így. Visszaszáguldozunk érte, memory card. Azt mondja, deliver the found item. Egyébként van térkép. Van, igen. És hát itt lenne a csomag, de mi azt nem igazán hoztuk el. Tehát valami hiba csúszott a számításba. És itt is valami hiba van, mert egyelőre nem igazán tudunk úgy közlekedni, ahogy mi szeretnénk. Na? Nem? Jó. Akkor vissza az egész. Már amennyire vissza tudunk jönni. És akkor átmegyünk lendületből. Igen, itt már egy akkora... Egyébként ott jobbra kicsit jobb a megközelítési lehetőség, vagy balra. Itt már akkora izét csináltunk, hogy az hihetetlen. Elmegyünk jobbra. Na. Már is könnyebb volt. Nem baj, gyakorlunk. Ezért van a tutoriál. Nem feltétlenül kell mindig ugyanarra menni, mert akkor ugye... Itt ott vannak valami csomagok. Mindig ugyanarra megyünk, akkor nagyon kitapossuk az utat. Na, trade. Oké. De ez egyébként itt volt nálam. Tehát alapból átrakta, és én meg visszaraktam. Aha. Inventory nálunk van, a memory card. Jól van. Jó, nagyon jó. Tehát akkor próba 2-re sikerült a dolog. Itt hátul ez... Jó. Azaz. Na, és most megpróbálunk lendületből átmenni mindenhol. Hogy minél hamarabb visszaérjünk. Van egyébként belső nézet? C betűre nem igazán reagál. Majd meglátjuk. Oh. Ugye sok mindentől függ, hogy mennyire tudunk átmenni bizonyos területeken. Kezdésnek a járművünk hány lóerős, milyen a felfüggesztése, mennyire magas, milyen kereke van, sorolhatnám, úgyhogy ezek mind sokat számítanak, meg hát a modolt járművek azok eléggé OP-k és csalások szoktak lenni. Na. Készen van. Ennyi volt gyakorlatilag akkor ez az első feladat, megkapjuk a 3000 pénzünket, és már is 33 ezerünk van. Ugyanúgy működik a játék, mint a SnowRunnerben, hogy pénzt kell keresni, és abból tudunk venni járgányokat. És akkor itt írja, hogy ugye kaptunk egy kis sebzést, mert neki mentem a falnak. 61 liter üzemanyagot használtunk, 900 métert tettünk meg, és 15 perc volt körülbelül ez a kis kör. Úgyhogy igazándiból a tutoriált azt nagyjából ki is játszottuk, és szerintem ugye innentől kezdve lehet különböző területekre menni, ugyanúgy, mint a SnowRunnerben. Canap Creek, Carpathians az mondjuk ilyen európainak tűnik, az ugye a Kárpátok az jó. Arizona és Little Colorado, ez a kettő ugye hát Amerika. Ez a Canap Creek, ez nem tudom, hogy hol lehet, hogy valami Afrika, vagy nem tudom. Most nem kezdünk neki, mert igazándiból ez csak egy ilyen kis egyszerű bemutató, ugye, ilyen első látásra. Összességében egyébként nagyjából ennyit tud a játék. Különböző feladatok lesznek egyébként, ugye,
Tehát el kell vinni A pontból B pontba a dolgokat, föl kell fedezni a Beaver Creek, ez valamilyen mód lenne? Ez egy map, igen, egyből egy map, tessék. Tessék, itt van egy térkép már is. Egyébként ez jól néz ki, hogy itt a folyóban a járgány félig el van süllyedve. Igen, egyébként tehát ez a sivatag is jó, de ezek az erdős részek azért csak jobbak, tehát például ez is ilyen jól néz ki, ugye? És nem tudom még a teljes térkép hogy néz ki, de majd ugye azt is megnézzük. És akkor gyakorlatilag egyébként bejöhetünk ide kihagyjuk a tutoriát, mert azt megcsináltunk. Bejöttünk ide a Headquarters-re, ugye itt kezdődik gyakorlatilag a játék, eddig csak kipróbáltuk magunkat, és akkor itt már ki is lehet választani, de most miért csak 30 000 volt, nem 33 000 volt, na mindegy. Ugye Canap Creekbe is tudunk Carpathians, de szerintem a Little Colorado kezdésnek jó, itt mutatja, hogy 5 expedíció van, 3 küldetés, 2 feladat, vagy ez ilyen pénzkereseti lehetőség és 2 upgrade. A kódex az mi? Ó, itt írja, vannak a felderítő járművek, a offroad járművek és a heavy járművek, ugye nehéz járművek, azzal lehet szállítani a kargót. Interfész, jó, tehát itt mindenféle segítséget megkapunk, sajnos magyar egyelőre, hogy nézem, nincsen, lehet, hogy nem is lesz. Devices, itt vannak ugye a felszerelések, van látcső, meg lehet nézni messze lévő dolgokat, van drón, van ugye csörlő, ez a Echo Sounder, ez ilyen hanglokátor szerintem, vagy valami hasonló, és van radar és a metal detektor, tehát fémeket is lehet keresni. Különböző területek vannak és objektumok. Egyébként tényleg SnowRunner, csak igazándiból ugye nem dolgozni kell meg A pontból B pontba fuvarozni, hanem ilyen felfedezés maga a játék, tehát igazándiból ilyen kalandjáték végig kell vinni. Itt van, ugyanúgy lehet tabolgatni, objektumok vannak mindenfelé, és felfedezendő területek, tehát ugyanúgy föl kell fedezni. A bázisokon ugye vannak mindenféle dolgok, outpostok, ott gondolom javítani, tankolni lehet. Aktivitások, el kell ugye menni A pontba B pontba, föl kell fedezni, és ilyen mellékküldetésszerűségek is vannak. Ez a deployment preparation. Itt ugye ki lehet választani, hogy mit akarunk. Leírás van, ugye rewardok vannak, pénz, jármű, gondolom, stb. Specialitások. Nem, specialisták. Aha, tudnak gondolom ilyesmibe. Igen, szerelő, logisztikus, stb. Vannak a garázsok, ugye a garázsban lehet értelemszerűen tárolni a járműveket és fejleszteni. Ugye a járműfajták, a felfedezők, a kis pick-upok, vagy nevezzük őket kis jeepeknek. Ugye vannak a offroadok, amik már kicsit keményebbek, és akkor ugye vannak a nehéz, amivel lehet tényleg mindent is vinni. És akkor vannak az upgrade fajták, lehet ugye power to-weighted, tehát ugye a járművet ugye erősíteni, hogy jobb legyen a ereje, a üzemanyag felhasználás, inventory cargo, tehát azokat is ugye lehet fejleszgetni, tank, nagyobb fuel-tank. Tehát igazándiból ezek ugyanazok, mint tehát váltó, meg stb. Tehát ugyanaz, mint a SnowRunnerben, és ugye itt van ugyanaz, hogy ha sérül, akkor ugye meg kell javítani, mert lepukkan a járgány. Velem is előfordult, nem egyszer, hogy kilukadt az üzemanyag tartály, mert összetörtem aztán szevaszt, vagy kiszakadt az egyik, vagy kitört az egyik felfüggesztés, vagy defektet kapunk, tehát ezek előfordulhatnak. Úgyhogy olyan helyeken mászkálunk, ahol előfordulhatnak. Egyébként ez a kódex ez nagyon jó, mert itt szinte mindent leír, és tök általánosan meg tudjuk nézni a dolgokat. Na hát és akkor nem tudom, hogy nektek hogy tetszik a játék, vagy már játszottatok-e vele, de írjátok le a kommentbe, kíváncsiak a véleményetekre, és lehet, hogy lesz belőle egy pár rész, egy sorozat, és mondjuk ezt a Little Colorado-t kipörgetjük, megnézzük, hogy pontosan mit is lehet csinálni a kezdő területen, mert igazándiból kíváncsi vagyok rá, úgyhogy valószínűleg meg fogjuk majd nézni, de azért kommentbe írjátok le, ha szeretnétek erről egy sorozatot látni. Hát ennyi lett volna akkor ez a kis első látásra a videó, és nagyon szépen köszönöm még egyszer a Focus Entertainmentnek a
CD kulcsot, hogy kipróbálhattam ezt a játékot. Ne felejtsétek el, most jött július 18-án a frissítés a játékhoz, 4 fővel lehet multiban már játszani, úgyhogy összességében pedig nekem nagyon tetszik a játék. Végül is továbbfejlesztették ugye a SnowRunner-t, egy picivel még szebb lett, újdonságok vannak benne, úgyhogy szerintem egy egészen pozitív fejlődésen esett át a játék, és nekem összességében tetszik. Szóval ennyi lett volna a videó, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!